Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1918. szeptember 10-én rendezték meg az újságírók betegpénztára javára tartott jótékonysági ünnepét, amelyen 50 000 ember vett részt. A Nemzeti Park a millennium óta nem látott ennyi embert a Városligetben. A vigasság délután 5-kor kezdődött volna, ám a szórakozásra kiéhezett közönség már 4 órakor betört a kertbe. A sokadalom nem sokára a bosnyák-rezes bandák muzsikájára hullámzott a mutatványos bódék előtt. Volt bolhaszínház és maskaramenet, kabaré, valamint lekváros csúsza és virslievő verseny, a jutalom pedig egy-egy szivar vagy cigaretta volt. Huszár Pufi és Gyárfás Dezső az akkori idők leghíresebb komikusai mellett fellépett a színházi, zenei és irodalmi élet elitje is. Este 11 órakor tombola, majd az újságírók nagy állarcos bálja zárta a vigadalmat. Az első világháború végnapjainak egyik fontos fegyverbaráti delegációja érkezett Budapestre 1918. szeptember 14-én. A német újságírók délután 2-kor érkeztek a nyugati pályaudvarra, ahol dr. Bódi Tivadar polgármester fogadta őket. A legfontosabb német lapok főszerkesztőiből álló küldöttséget fél 5-kor báró Szterényi József kereskedelmi miniszter látta vendégül a Ferenc József gőzös fedélzetén, amely nagy kört írt le a Dunán. Míg a hajó pöfögött és a vendégek a teáikat iszogatták, a miniszter asztalról asztalra járva elbeszélgetett a német hírlapírókkal, akik nagy élvezettel csodálták meg a főváros panorámáját. A sétahajózás fél 7-kor ért véget, mert 9-kor már az egyik dunaparti szálloda, a Hungária vendége volt a 150 meghívott résztvevő, akiknek további gazdag programjáról még fogunk hallani. A világhírű osztrák operettkomponista legendás magyar barát volt, aki, ha csak tehette, szívesen időzött Budapesten. Szerette és nagyra tartotta a magyar színházművészetet, és szívesen vett részt műveinek pesti bemutatóin. 1918. szeptemberében az Újságírónap egyik fellépőjeként érkezett Magyarországra. ...1918 nyarán a Károly király gyermeknyaraltatási akció jóvoltából 1000-nél is több a háborúsinség miatt lesoványodott osztrák gyermek nyaralt Magyarországon. A gyerekek a Dunán érkeztek, és annak partmenti településein, elsősorban Baranyában helyezték el őket családoknál, akiknek feladata az volt, hogy feltáplálják őket. A hazautazásra szeptember első napjaiban került sor, amikor vasúton és hajón egyszerre indították útnak Bécsbe az 1000-nél is több felhízlalt osztrák gyereket. ...1918. szeptember 15-én délután 3 órakor rendezte meg nemzetközi motor- és kerékpárversenyét a Diadal kerékpárkör a Millenáris pályán.
A verseny programja 10 számból állt, és a legérdekesebb versenyszáma a magyar-osztrák mérkőzés volt, amely során 3x3000 métert tettek meg a versenyzők.